ballada a parlamenthez. Most, hogy a Bitó árnyékában állok, a parlament eszéhez appellálok. Mert jogában áll minden féregnek, dögnek védekezni, ha életére törnek. A kutya vonít, a kígyó sziszek, a farkas üvölt, s ebben a hideg, tetves ketrecben, ahova bezártak, csak én fogjam be a pofámat. Persze nem nékem állna a deres, ha úr lehetnék, vagy gazdag nemes, de mivel, hogy szegény bitang vagyok, a vallatásnál csak pofont kapok. És most, hogy ráadásul kínpadra ítéltek, ha hegyes szögekkel a húsomba tépnek, ha olajba főznek, ha négy rétre vágnak, hát még akkor is fogjam be a pofámat? Nem. A fejemben még több szalma lenne, mint amennyi szalma nőtt már eddig benne, ha most a parlament elé nem állnék, s végső lehelletig nem protestálnék, hogy ártatlan vagyok, s ha síralomházba zárnak, s a Bitó alatt a martalócok várnak, míg a szuronyok merev négyszögben állnak, hát még akkor is fogjam be a pofámat. Búcsú, nem. Látjátok? Nem hiába firkálok, mert ha e verset ki nem gondolom, fölöttem folyna már régen az árok, és csalán nőtt volna a gyomromon. Ezért, ha a zsaruk a nyakadra ágnak, az urak előtt, ne fogd be a pofádat!